hogy a 480 lerombolt falu valamelyikének a területén állunk, mert hogy ezek maguktól nem nőnek oda. Ha valahol Magyarországon egy szilvafát, egy cseresznyefát látok, valószínű, hogy azt valaki céllal odaültette, akkor is, hogyha esetleg már nincsen olyan nyom a környéken, ami lakóházra, vagy bármilyen más tanyára utalna. De valaha volt, mert hát valaki céllal ültette azt oda. Így van ez itt is. Tehát, hogyha a pusztában valahol csak ugye semmibe látunk ilyenek, és láttunk sokszor, az valószínű, hogy a volt palesztin faluknak a helyén terem és nő, nem egy kókép. Egy másik része Jeruzsálemnek Sheikh Jarrah nevű negyed, amit 1948-ban a Jordán király adományozott 28 palesztin menekült családnak. Ezt a házat, ami előttünk van, az Al-Kurd család építette. Először ezt a házat építették rajta, majd pedig a 70-es években építették, 80-as évek elején ezt a toldást. Tudnék, a palesztin kultúrában úgy néz ki a gyermekeknek a szétszéledése, hogy általában a legidősebb fiúgyermek az, aki marad a szülőkkel. És vagy egy emeletet, vagy egy hozzátoldást építenek a háznak, hogy ő legyen majd, az ő családja legyen majd a támasza az időseknek időskorukban. Tehát ez a fölépítése egy családnak, illetve az ottani társadalomnak. Ezért építették ezt a házrészt, hogy majd a legidősebb fiúk itt fog lakni mellettük. A férfi, a család fő beteges volt, jordán állampolgár, a felesége volt nyugat-jeruzsálemi palesztin menekült. 2002-ben gyógykezelésre Jordániába mentek. 2 hét után visszatértek, és csodák csodájára valaki bellakott a házukba. Nem abba, amit eredetileg építettek, hanem ebbe a hozzátoldásba. Sose tudták kideríteni, hogy kicsoda. Mert azt tudták, hogy Amerikából jöttek, azt tudták, hogy zsidó telepesek, de hogy kik ők, mik ők, milyen alapból jöttek, soha nem derült ki, ráadásul fél évente váltották egymást. Fél évig ott volt egy család, aztán jött egy új család ugyanebben az épületrészben. Nem tudtak ellene fizikailag semmit tenni, mert a telepesekkel együtt, a betolakodókkal együtt megérkezett egy őrzővédő társaság, fölállítottak egy ilyen őrbódét, és állandó 24 órás fegyveres jelenlét volt onnantól kezdve a házuk előtt. Tehát nem léphettek el fel fizikailag a betolakodók ellen. Jogi úton próbáltak érvényt szerezni az igazuknak, és beadták a pert, ami ugye arra vonatkozott, hogy ez a telepes család, ez jogvitorlást követett el, nem jogosult arra, hogy ott lakjanak, költöztessék őket ki. Ezzel párhuzamosan a telepes család is beadott egy hasonló jogi indítványt, ami pedig arra volt alapozva, hogy onnan 100 méterre van egy 2000 éves sírja egy csodarabbinak, ami fényesen igazolja, hogy ez ősi zsidó terület, tehát nekik joguk van ott lakni, és tüntessék el onnan a palesztin családokat. Ez a herceg utca, ez 2002 óta folyamatosan, még ez a 2002, ez egy nagyon komoly év volt ott kint, akkor indult, de nagyon-nagyon sok dolog Izrael részéről. Ugye nem sokkal a második intifádának a leverése után. Azóta folyamatosan megy ez a pereskedés, és amikor mi kint voltunk, akkor nagyon reménykedett a palesztin család, mert olyan hírek érkeztek a legfelsőbb bíróságból, akkor már ott volt az ügyük, hogy novemberben végre megszületik a döntés, hogy kipatarolják onnan a telepes családot, és visszakaphatják jogos tulajdonokat. Nagyon sokat jártunk ezen a udvaron, mert jóban is voltunk a családdal, mert fontos volt, hogy jelen legyünk, és ne érjék őket atrocitások, ne érjék őket különböző veszélyeztetések, akár fizikális bántalmak is. Mi minden héten többször előfordultunk, illetve volt olyan szervezet, így a Nemzetközi Szolidaritási Mozgalom képviselői, akik folyamatosan napi 24 órában gyakorlatilag itt laktak, és 3-4 naponta váltották egymást. Azért szeretem ezt a képet, mert fölül ki van írva, hogy előbb utaltam az apartheidra, hogy sokkal lágyabb intézmény volt az apartheid, mint amilyen a palesztinok elnyomattatása. Föl van írva, hogy ez apartheid, utalva az apartheid rendszer és a
izraeli megszállás közötti hasonlóságokra, és ami miatt különösen szeretem ezt a képet, ami jeruzsálemi csoportunknak volt egy dél-afrikai tagja, Dudu, akinek az első férjét az apartheid elleni küzdelemben ölték meg. Ő maga is egyébként résztvevője volt az apartheid elleni harcnak, és jelenleg próbál ugyanezen a szervezeten belül, amiben én is kint voltam, segíteni a palesztinokon és jelen lenni. És számomra egy nagyszerű kép volt ez apartheid kiírás alatt. Ott ül Dudu, aki velem egyidősként résztvevője volt, illetve harcolt az apartheid mozgalom ellen, amire a fölötte lévő kiírás is utal. Aztán eljött a november 9-e vagy 10-e, vasárnap reggel volt, vasárnap hajnal este még úgy feküdtünk le, hogy reggel majd kellünk kényelmesen végre pihenő napunk is van egy kicsit, és megyünk valamelyik istentiszteletre. Valamikor éjjel 3-4 körül szólt a telefon, illetve jött az SMS, hogy azonnal menjünk Sheikh Jarrahba, mert valami történt. Nagyon jól kiterjedt SMS hálózat volt az ott jelenlévő nemzetközi, illetve helyi békeszervezetek között, így egyből értesültünk róla, valami probléma volt. Mi egyből mentünk, kiderült, hogy az egész környéket lezárta a katonaság, rendőrség. Mi még hallottuk kívülről, mert ugye be nem engedte a dulakodásnak, a sikításoknak a hangjait. Megtudtuk, hogy a palesztin családot erőszakkal kitelepítették, kirakták a meglévő részükből is. Tehát azt is el kellett hagyniuk, azért, hogy azt a házat is egy Amerikából érkező másik telepes családnak adják át. Az első vetítés képsorai után a polgármester úr ugye megkérdezte azt a képet, ez a demonstráció volt. Itt az egyik hölgy tartotta ezt a bizonyos Izraelre utaló és a fasizmus és az izraeli rendszer között párhuzamot állító transzparenst. Ez az a demonstráció, ami ott akkor aznap kialakult. Az izraeli megszállásán, az aznap történt kilakoltatás és jogi igazságtalanság ellen részt vettek a demonstráción a helybeliek, részt vettek a helyi palesztin vezetők, jeruzsálemi politikai vezetők, a Fatahnak a vezetői, a Hamasnak a vezetői jelen voltak, illetőleg békeszervezettől különböző delegáltak. Így például szintén az első képsorokban láthattuk, ha visszaemlékszünk egy képet, ahol a kippában egy zsidó rabbi éppen nyilatkozatokat beszél a mikrofonba. Az ugyanígy történik, az a zsidó rabbi, a Rabbik az emberi jogokért nevű szervezetnek a vezetője volt, ami egy olyan zsidó, sőt rabbikból álló szervezet, aki a békéért, az egyenlőségért küzd, és azért, hogy a palesztinok szabadon gyakorolhassák a jogaikat. Tehát mindegy Izrael ellenében a palesztinok szabadságáért harcoló zsidó rabbikból álló szervezet. De a fából vaskarika lenne. De ilyen is van. Nagyon sok zsidó szervezet van, zsidókból álló szervezet, akik a békéért és a palesztin felszabadításért küzdenek. Sajnos létszámban kevesen vannak, és sajnos nagyon sok szervezet kis csoportokban dolgozik, ahelyett, hogy 2-3 nagy létszámú szervezettel próbálnának fellépni, de jelen vannak az ottani társadalom életében. Miután kiköltöztették a családot, ezt a sátrat építették föl, hogy oda behúzódjanak, a ház asszonya úgy döntött, hogy addig nem hagyja el ezt a sátrat, amíg igazságot nem szolgáltatnak neki. Férje egy-két héttel később meghalt, a betegségéből kifolyólag, nem a kilakoltatás miatt, de az ő temetése is egyfajta békés demonstrációvá változott tulajdonképpen az izraeli megszállás ellen. Ezt a sátrat márciusig 5-ször rombolták le, arra hivatkozva a hatóságok, hogy nincsen építési engedély. Holott hát egy sátornak nem is szokás, hogy építési engedélye legyen, ráadásul egy palesztin embernek a magán területén, parcelláján építették föl, de erre a sorsra jutott. A hölgy a